Viszont nem jöhetnek. Igen? Nem jöhet el a zárok. Az vége? Igen. Oh. Nem is lehet lemenni. Balra van valami, belátsz? Nyitott ajtó van és rám céloznak. Aha. Sárga vagy? Sárga. Jó, oké, köszi. El lehet menni balra, van egy nyitott ajtó. Ahonnan én fel ránk céloznak? Igen. De soha az ennyi. De nem, az ennyi. Nem tudsz pláne. Hát jó. Nem látok egyébként. Nem. De látom. Az vidéki ment. Meg füstöt dobott. Valaki. Az első fogvezeték mögött van. Egyben van fegyverrel. Megvolt. Kiszedtem balra egyet. Bal oldalt van még egy. Kiszedtem balra egyet. A saját füstötök jó még. Igen, bal oldalt volt, aki lámpázott. Ez jobb oldalt volt behajoló. Egyet kiszedtem előtted. Előtted volt 5 méterrel jobbra. Innen ezen a kis lyukon keresztül. Ennyi. Ó, pillanat. Igen.